kertfesztiválról fogunk beszélni, mert ugye nekünk a kertmuskétásoknak van egy saját kertfesztiválunk tavaly óta. Igen, mert május 15-17. Péntek, szombat, vasárnap. Kacsató. Ugyanaz a helyszín, tehát a Kacsatónál, Pilisvörösváron. Kertmuskétások által szervezett. Óriási nagy kertfesztivál. Hát tavaly a legelső alkalom, tulajdonképpen így kezdtünk neki, hogy csak, és olyan sokan voltatok, és olyan jól érezte magát mindenki, hogy még zuhogó esőben is telt ház volt pénteken, emlékszel? Igen, pénteken zuhogó esőbe, de az az életérzés, az a kohézió, az nagyon felemelő volt. Szerintem a legpozitívabb összejövetel volt valaha. Igen, és azért most azt látjuk, hogy ugye a következő lépcső az, hogy már nem csak 2 színpadunk lesz, hanem már 3 színpadunk lesz. Ugye egy kicsit előtérbe kerül a gasztró is. Igen. Hát ez egy kerttel kapcsolatban nem kivéthető, nem lehet kikerülni a gasztronómiát. Ha már megcsináltuk, megtermeltük, együk is meg. Igen, de hát természetesen ugyanúgy a dísznövénykertészet, a gyümölcskertészet és a fenntarthatóság nagyon-nagyon fontos. Tehát mindannyian, akik előadnak, a környezettel párhuzamosan, szimbiózisban dolgoznak. Igen. Rengeteget lehet tanulni. Igen, és ugye most egy picit lépünk följebb is, hogy nem csak az amatőr kertészeknek, hanem még a gyakorló kertészeknek is juttatunk tananyagot, ismeretanyagot, és még bemutató kerteket is, úgyhogy lesz bőven meglepetés. Igen, engem is mindig arról kérdeznek, hogy jaj, jó, hát mi sem szeretnénk vegyszert használni, de mégis akkor hogyan kezdjem el? Írjam össze azt a pár fontos dolgot, ami segít egy ilyen biokertészetnél. Na hát itt csak végig kell járni. Sokkal több mindent fogtok tudni, mint mi. 1 nap alatt, 2 nap alatt, vannak, akik 3 napra előre megvették a jegyet, mert hogy meg lehet előre venni a jegyet. Igen, és ugye arra kell készülni, hogy ugye vásár is egyútban, úgyhogy azokat a különleges növényeket, amiket sokan rég szerettek volna beszerezni, de itt biztos, hogy beszerezhetik évelő növények, cserjék, azért lesznek szolitár növények is, úgyhogy mindenféle évelő és élő növényből bőven lesz lehetőség vásárolni. És például mikorizagomba, a huminsav, tehát minden, ami a biokertészetnél segítség, ott mindent megtaláltok, és egyben meg is tudjátok venni, hogyha szépen meghallgatjátok az előadások egy részét, beszélgettek a termelőkkel, a forgalmazókkal, a legnagyobb segítség, tényleg. Igen, és azért lesz egy show része is értelemszerűen, egy ilyen közönségtalálkozó, ahol lehet kérdezni, és tényleg oda lehet jönni bárkivel oda lehet. Mi ott leszünk 3 napig. 3 napig a Szomorú Miki, a McMahon Márk, az Ernőjék, én és nagyon sok mindenki, a Rita kertjétől kezdve a Zsuzsáig, tulipános kuszkóig, nem akarok senkit kihagyni, mert mindenki ott lesz, képzeljék. Igen, és azért beszéljünk arról, hogy egy fesztivál hangulat lesz, tehát értelemszerűen lesz egy szórakozásnak is jelentősége, hisz ugyan napközben elfáradunk, de azért a nap végén, késő délután ki lehet bulizni a fáradtságot. Igen, majd. Ki lehet bulizni, és ehhez természetesen a gasztro is hozzá fog járulni. Nagyon jókat lehet enni. És lehet, hogy egy piciket inni is azért. Ebben majd ugye én is szorgoskodom. Hát ebben majd te szorgoskodsz, mi etetünk. Igen, és úgyhogy vegyétek meg a jegyet, gyertek. Pilisvörösvár, Kacsató, május 15-től 17-ig, péntek, szombat, vasárnap, nagyon pár minden. Kertmuskétások, kertfesztivál. Mindenki a kertért, a kert mindenkiért.